magyar állam és intézményei számára időről időre akadnak megugorhatatlan akadályok. Olyan kihívások, amelyekről nem csak ők, hanem mindenki más is pontosan tudja, hogy meg fognak érkezni belátható időn belül. És mégis évek, évtizedek óta képtelenek ezeket a kihívásokat megugrani. Így állhat elő az a helyzet, hogy az FKF-et őszintén meglepi télen a hóesés. A MÁV-ot őszintén meglepi, hogy az emberek nyáron szeretnének lejutni a Balatonhoz. A Puskás stadion építőit őszintén meglepi, hogy a 190 milliárdos építményben vannak, akik focizni is szeretnének, és ehhez használható gyepszőnyeg kellene, illetve a nagyhatalmú mindent elrendező piacot is őszintén meglepi, hogy miután egyesült a Vodafone és a UPC, a gyanútlan ügyfelek okkal számítanak rá, hogy akkor esetleg majd egyben is fizethetik a telefonos és internetes számlájukat. Lószart, mama! Hát kb. És ugyanígy, miközben legkésőbb tavasz óta mindenki mondta, hogy érkezik ősszel a második hullám, az új típusú koronavírus járvány második hullámától tartanak szakértők. Magyarországon is lehet újabb hulláma a járványnak. Október-november környékén számítanunk kell egy második hullámra. Nem zárható az ki, hogy kisebb gócokban, hazánkban is felüti a fejét a járvány. Ön tart egy magyarországi második hullámtól, ezt kérdezzük a nézőktől. Én szinte biztos vagyok benne, hogy lesz második hullám. Sőt, nyár végén, szeptember elején is újból és újból elmondták, hogy mindjárt itt a második hullám. Állig felfegyverkezve várjuk a vírus második hullámát. Az operatív törzs egész nyáron a koronavírus járvány második hullámára készült fel. Elérte a járvány második hulláma Magyarországot. Itt vagyunk, a második hullám idejét éli az egész világ, Magyarország is. A vírus már belül van. A Magyarországon belüli terjedését azt lassítani, fékezni, leszorítani kell. Szóval mindezek ellenére, amikor konkrétan betört a második hullám, olyan balfasság dömpinget művelt le a teljes Orbánista apparátus, ami még a magyar kormányzat hihetetlenül gyenge és szervezetlen működéséhez edzett magyar közvéleményt is okkal lepte meg. Ma éjféltől ismét bevezetjük a rendkívüli jogrendet. Az országgyűlés holnap 90 napra megadja a kormány számára a rendkívüli fölhatalmazást. Éjfél és reggel 5 óra között kijárási korlátozást léptetünk életbe, ami azt jelenti, hogy éjfélig mindenkinek haza kell érnie. 8 órára mindenkinek haza kell érnie, felmentés csak a munkába, és a munkából hazajárás, illetve rendkívüli esetekben lehetséges. De a vakcina már látótávolságon belül van, a vakcina már belátható távolságban van. A helyzet komoly, de tavasszal egyszer már sikerült. Ha összefogunk és betartjuk a szabályokat, együtt újra sikerülni fog. Hiába vagyunk hozzászokva, ugyanis ehhez a működéshez van egy fontos különbség. Ha nincs eltakarítva a hó, a szívás, de még az idősebbek is megoldják valahogy, legfeljebb feleslegesen több időt viszel az utazás. Ugyanígy a Balatonra is le lehet jutni döcögősebben, hát Istenem, legalább nyár van, lehet beszélgetni. És igen, még a Vodafone és a UPC számlázási káoszán is átvágja magát valahogy az ember, ha már egyszer ezt dobta a kép. Csak hogy a koronavírus más helyzet. Ott nincs egyéni megküzdési stratégia. Ott egy társadalom vizsgázik együttműködésből, az alrendszereink működőképességéből. Ha lassan 10 fok alatti hidegekben kell állni lázas betegen 100 méteres sorban az utcán, mert nincs más helyszín, ahol letesztelnének, vagyis jó, bocsánat, Szekszárdon még ennyi se, vasárnapig ugyanis konkrétan így nézett ki a szűrőállomás, és azóta is csak annyit sikerült elérni Hatházi Ákos fellépésének köszönhetően, hogy lett egy fűtött sátor, ha tömegesen dőlnek ki a mentősök, mert megfertőződtek, illetve a terheiknél már csak a fizetésük elégtelensége elviselhetetlenebb. Ha nincs ápoló személyzet, ha nincs gyógyellátás, ha nincs álláskeresési járadék, ezt a balfasz elnevezést hagyjuk is el. Segítség, érted? Segítség a munkájukat elvesztőknek. Ha egyes önkormányzatok még a járvány idején is több erőfeszítést tesznek abba, hogy hajléktalanná tegyék a bérlőiket, nincsen biztosítsák legalább a lakhatását ezeknek az embereknek. Ha nincs szociális ellátórendszer, ha a távoktatáshoz ugyan ingyenes netet adnak, de nemhogy számítógép, áram sincs az ország egy igen jelentékeny rétegének az otthonaiban. Szóval, ha hirtelen átélhető valóságá válik, hogy az évtizedes lerohasztása a jóléti rendszereinknek mit eredményez? Amikor hirtelen leesik a tantuc, hogy ja, ez az elvont fasság, hogy társadalom, meg együttműködés konkrétan az élhetőségét jelenti az országnak? Na, akkor már késő. Mert akkor már naponta 100-ával halnak meg a polgártársaink. Sajnos az elmúlt 24 órában is 93 honfitársunkat elveszítettük. 33 éves volt a legfiatalabb személy, míg 98 éves a legidősebb személy. 2 hónappal ezelőtt beszélt csatornánkon arról Falus Ferenc, hogy ami most szakad ránk,
elkerülhető lenne. 2 hónappal ezelőtt elkerülhető lett volna. Nem szükségszerű, hogy itt tartsunk. Azért tartunk itt, mert az ignoráns magyar média igen jelentős része ahelyett, hogy a veszélyt tudatosította volna a magyar lakosságban, valamint monitorozta volna, hogy hol tart a magyar állam a felkészülésben, ahelyett az elemi, orvostani tényeket tagadó, életveszélyes fasságokat és így magát a koronavírus terjesztő balfaszok szerepeltetésével terhelte és zavart össze a közvéleményt. A járvány az a mi felfogásunkban, mint politikai akció, politikai vírus és tesztelési járvány, ez létezik. Tehát azt nézzük meg, hogy az olaszországi összhalálozás hol tart, mondjuk egy augusztusi dátumig, a tavalyi és az idei. Nincs szignifikáns különbség. Több tucatnyi olyan vizsgálat van, ami alapján nem bizonyították a maszkok hasznosságát. Hipotézisekre alapulunk, akkor soha nem jutunk előre. Hát lehet, hogy beteg lesz valaki, és ezért hordjon mindenki maszkot, mert nem tudom, mi fog történni vele, ha nem hord maszkot. Azért tartunk itt, mert konkrétan semmilyen zéró nyista előkészületre nem futotta a magyar kormány illetékes és felelős vezetőitől abban a kegyelmi időszakban, amit a második hullámra való felkészülésre kellett volna használni. Horváth Ildikó egészségügyért felelős államtitkár egyetlen érdemi megnyilvánulása az elmúlt közel fél évben abban merült ki, hogy még április közepén beleállt a Magyar Kórházszövetségbe, amiért azok kritizálni merészelték az Országos Rehabilitációs Intézet igazgatójának kirúgását. Emlékezetes, Cserháti Péter a betegeit védelmezte Kásler Miklós önkényével szemben, és konkrétan ez került az állásába. Horváth Ildikónak, aki tüdőgyógyász mellesleg, az elmúlt 1 hónapban, mióta igazán bedurult a járvány, 0 megnyilatkozása volt a témában. Kásler Miklós, ez a féldemens szerencsétlen, akire emberségesebb családokban egy nagy bevásárlás lemenedzselését sem bíznák már rá, míg a most szombati interjújában is a tavaszi felkészülést dicséri és az ottani eredményekkel büszkélkedik, illetve a burizó tömegeket jelöli meg a járvány elterjedésért leginkább felelősségre vonhatóaknak. Miközben a járvány tombolása már régen túlnőtt azokon a méreteken, hogy pusztán a felelőtlenül burizók nyakába lehetne varni a felelősséget. Érdemes megnézni az átlátszó, rendkívül jól vizualizált adatait, amelyeket a pandémiáról szedtek össze. 1000-szer hasznosabb, jobban struktúrált, informatívabb és áttekinthetőbb, amit a fillérekből működő oknyomozó portál összerakott, mint a kormányzati központi honlap. Élesen kiütközik, hogy ki az, aki tájékoztatni kívánja a nyilvánosságot, és ki az, aki nettó hülyének nézi a polgárokat. Egész életemet a magyar egészségügyben éltem le. Ismerem a magyar egészségügy teljesítőképességét, ismerem a magyar orvosok és magyar nővérek szakmai tudását, lelkiismeretességét, és meg vagyok róla győződve, hogy számíthatunk rájuk a legnehezebb helyzetben is. És meg ne feledkezzünk a főnéről, akit láthatóan erősen megviselnek az elmúlt napok, de ennek ellenére inkább influencer karrierjét építgeti, ahelyett, hogy végre nekiállna kormányozni. Kevesebb az ember, mint amennyi a beteghez optimális esetben szükséges. Tehát ma azt mondja az összes tanácsadóm, hogy ha így mennek tovább a dolgok, intézkedés nélkül, akkor 50% esélye van annak, hogy a kórházainkban még el tudjuk látni a betegeket. 50% esély van arra, hogy a kórházak kibírják a terhelést. Most, hogy meghoztuk az intézkedéseket, ez a valószínűség most 99,9%. És ezt miből számoltak ki? Matematikusan, vagy miből számoltak? Vegyük egy nagyon egyszerű analógiát. Ha belázasodik a gyerek, és éjszaka 39 fokos lázzal szenved az ágyban, de apuka ahelyett, hogy antibiotikumot szerezne, meg hidegvizes lepedőbe csavargatná, hogy csillapítsa a hőmérsékletét, tehát ha effektíve a gyerek mielőbbi meggyógyítás helyett azzal tölteni az estéjét, hogy a sarki ATM-ből kiveszi KP-ben a család megtakarítását, meg utólagos házassági szerződést írat alá az asszonnyal, amiben kiköti, hogy mostantól ő nő, ő pedig férfi, valamint a társaság közös kukájára ráteszi a kezét, és mindenkitől extra pénzeket követel, ha használni akarja, miközben a gyerekláza már lassan a 40 fokot közelíti, akkor minden népeszű ember tisztában van vele, hogy apuka épp álmok fut, ahelyett, hogy gondoskodna a gyermekéről. Na, kb. Ugyanezt történt Orbánéknál, miközben mindenki azt várta múlt hét kedden éjjel, hogy végre megtudja, hogy pár óra múlva milyen korlátozások alakítják majd az életét, akközben ahelyett, hogy mindezt kommunikálta volna a kormányzat a nép felé, ahelyett betoltak egy alaptörvénymódosítás szám szerint a 9-et, amiben olyan
halálosan fontos ügyeket tisztáznak, mint hogy az apa férfi, az anya nő, milyen jó tudni, valamint, hogy a közpénz, ha eddig még nem vesztette volna el közpénz jellegét, most már igazán szíveskedjen ezt bepótolni. Ezen kívül farigcsáltak még a választási szabályokon, hogyha eddig ne lett volna lehetetlen az ellenzék feladata, ezután már biztosan az legyen, és aztán hamarosan kijöttek a kijárási korlátozások szabályával is, amiről hamarosan kiderült, hogy számos ellentmondás feszíti, de nyugi. Kiderült, hogy azért az igazán lényeges kérdésekben a kormányzat képes a gyors és határozott lépések megtételére, sőt, kapaszkodj meg az önkorrekcióra. Miniszterelnök úr. Péter, mi a helyzet? Hát állatügy. Hol vannak a blökik? Még nem hoztam őket. Tehát a városi állattartókról beszélünk. Beszélünk 1,5 millió problémáról. Így van. 1,5 millió embert jelent, így van. És 1,5 millió kutyát. Legyen kivétel. Így van. Időkorlát legyen. Ne legyen időkorlát. Tehát azt mondja, hogy időkorlát nélkül. Van egy külön problémánk, ez a kutyafuttató. Így van. Kutyafuttatók bezárásáról helyben kell dönteni. Így van. Ez egy fontos dolog. Abszolút. Mert sok embert ér, sok állatot ér. Azt a megoldást kell csinálnunk, hogy kivételt engedünk. Okay. A kivétel részletszabályait odaadjuk az önkormányzatoknak, és a kutyafuttatók bezárásáról szóló részletszabályokat is odaadjuk az önkormányzatnak, mert ahány kerület, ahány város, annyi fajta kutyafuttató, és üdvözöljük a kutyatartókat. Ez ma egy úgynevezett tájékoztató videó Magyarország miniszterelnökétől. Jól láttad? Felírja a papírra, hogy 1,5 millió ember és 1,5 millió kutya, meg hogy nincs időkorlát, és helyben döntsenek a kutyafuttatókról, meg megüzeni a beosztottjának, hogy üdvözlik a kutyatartókat. A stábja pedig még a nemzetközi közönség szórakoztatásra is gondolva megválaszol, hogy mégis who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Hogy pontosan hol tartunk most a járvány terjedések kapcsán, és módosítja el 2 hónappal ezelőtti előrejelzését Falus Ferenc, arról őt kérdezzük személyesen. És már folytatjuk is a műsorunkat, itt van velünk Falus Ferenc. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, szervusz! Szervusz! 2 hónappal ezelőtt jártál nálunk utoljára, akkor a járványhelyzet még lehetővé tette azt, hogy begyere a stúdióba, ma már ez nem lehetséges. Akkor arról beszéltél, hogy a legrosszabb esetben vett 30 000 halálos áldozat elkerülhető lenne. A jelenlegi tendenciák alapján továbbra is lehet tartani ezt a mondásodat? Elkerülhető-e ez a legrosszabb esetben vett forgatókönyv? Tehát ez a 30 000 halálozási lehetőségről azért beszéltem, hogyha a járvány teljesen szabadjára engedjük a járvány kezdetétől a végéig. Ez egy matematikai becslés különböző korábbi járványmodellek alapján, ami azt jelenti, hogy semmiféle védekező intézkedést nem csinálunk. Na most a járvány első hullámánál azért nagyon ügyesen és hatékonyan és időben elnyomtuk a járványt, ami azt jelentette, hogy nagyon kevesen fertőződtek meg a tavaszi első hullám során, de nagyon szerencsére nagyon kevesen is kerültek kórházba, és a második hullámhoz képest nagyon keves embert is vesztettünk el. Tehát ez egy hosszú idejű becslés tulajdonképpen, és én azt remélem, hogy ez nem fog bekövetkezni, mert azok az intézkedések, amiket most is igaz ugyan, hogy nagyon későn, de mégiscsak a kormányzat meghozott, az csökkenti azokat a találkozási számokat, tehát hogy mi is most interneten keresztül beszélünk, és nem személyesen, ezzel csökkentjük a kockázatát annak, hogy egymást megfertőzzük. Ezért mondtam ezt egy pár nappal ezelőtt, hogy a maszk most már önmagában nem elég, mert a maszkviselés szigorú szabályai mellett is csökkenteni kell a találkozások számát, és tegnap is láttam az utcán az autóból, hogy maszkban az étterem kapuja előtt vígan dohányoztak emberek, de hát a maszk az nyilvánvalóan nem a szájukat és az orrukat takart fel ekkor, és ez egy jelentős kockázat ebben az esetben. A te megítélésed szerint azok az adatok, amik érkeznek napi szinten, és amiből próbál mindenki tájékozódni, mégis mekkora az elterjedtsége a járványnak, mennyire megbízhatóak? Itt ugye azért az elmúlt napokban többször kiderült, hogy nem jönnek ki egyszerűen ezek a számok, sokkal több ugye a pozitív eset, mint amennyi konkrét tesztelést lejelentenek. Mi a te megítélésed? Hagyatkozhatunk ezekre a számokra, vagy megalapozott az ezekkel kapcsolatban felmerült gyanú, ami többekben megfogalmazódott az elmúlt napokban? Itt 2 technikai probléma van ezekkel az adatokkal. Az egyik az, hogy a közigazgatás beleértve a járványügyet is gyakorlatilag összeomlott. Tehát képtelen napra pontosan ellátni azokat a feladatokat a jelenlegi helyzetben, amit mi tulajdonképpen elvárnánk ezektől az adatoktól,
Ezek az adatok azt tükrözik, hogy nem tudják napra készen feldolgozni azt a tömegű megbetegedést és begyűjtött adatot, amivel pillanatnyilag szembe kerülnek. A másik probléma az, hogy a tesztek száma, amit naponta elvégeznek, hiába nőtt ez meg mondjuk az eltelt 3-4 hónap alatt körülbelül a 10-szeresére, főleg az antigén-teszteknek a beállításának a segítségével. A PCR kapacitás gyakorlatilag még most sem teszi lehetővé, hogy a heti 70 000 vizsgálatnál többet PCR-ból el tudjanak végezni, és az antigén-teszt, amennyiben negatív, és ez nagyon fontos, ha pontosan akarjuk tudni, hogy mi történik, akkor PCR-ral meg kell erősíteni, mert az antigén vizsgálat, ha pozitív eredményt ad, azt elfogadható pozitívnak, és az nagyon pontosan jelzi a fertőző képességet. Ez is egy új információ, tehát az antigén vizsgálat pozitív, az jobban jelzi a fertőző képességet, mint a PCR vizsgálat, ami esetleg olyan kevés vírust is kimutat, ami azt jelenti, mikor már meggyógyultam, akkor is esetleg még hetekig lehet valakinek pozitív a PCR-tesztje. Tehát a két vizsgálat kiegészíti egymást, a két vizsgálatból együtt sem végeznek pillanatnyilag annyit, amennyivel a járványt meg lehetne fogni. Tehát ezek az adatok, amiket most látunk, ezek valamivel 20% fölötti pozitivitást mutatnak pillanatnyilag. Éppen ma reggel hallottam a rádióban, hogy Izraelben, ahol megfogták a járványt egy körülbelül 6 hetes szigorú karanténnal, most 1,3%-ra esett vissza a pozitív teszteknek az aránya. Tehát az az elképzelés, hogy a mi számunkra is az lenne az elvárás, hogy annyi tesztet végezzünk, hogy a pozitív tesztek aránya 3 és 5% között legyen, ez mutatná azt, hogy elég tesztet végzünk. Ebből az következik, hogy az a szám, hogy hány megfertőződöttet találnak egy adott napon, az tulajdonképpen semmit nem jelent, mert pillanatilag attól függ a járvány kiterjedtsége miatt, hogy hány tesztet végzünk. Ennél sokkal aggasztóbbnak tartom azt az adatot, és annak a becslés alapján, amit nemzetközi adatok, a szlovák tesztelés, vagy az egészségügyi világszervezet becslés alapján mondhatunk, hogy a hivatalos adatok alapján körülbelül most talán a mai adat talán 115 000 aktív fertőzött van. Ez azt jelenti, hogy több mint 1 millió aktív fertőzött szaladgál pillanatnyilag az országban. Tehát nagyon nagy esélyünk van arra, hogy akivel szembe találkozunk, az potenciálisan megfertőzhet bennünket, hogyha nem vigyázunk megfelelően. Tehát bocsánat, ez akkor kijelenthető, hogy Magyarországon a mértékadó becslések alapján is, tehát egy konzervatív számítás alapján is 1 millió aktív fertőzöttről beszélhetünk? Hát a szlovákiai adatok extrapolálása alapján egészen biztos, hogy pillanatnyilag annyi van. Tehát, hogyha azt tételezzem fel, ami nem egy nagyon elrugaszkodott feltételezés, hogy a hivatalos vizsgálatok és eredményközlés alapján csak a megbetegedettek vagy fertőző képeseknek az 1/10 találom meg, akkor nyugodtan feltételezhetem azt, hogy ez 1 millió, ami azt jelenti, hogy körülbelül több mint 1,5 millió ember lehet Magyarországon, aki már találkozott ezzel a vírussal, amiből az következik, hogy 8,5 millióan még nem találkoztunk vele, tehát bőven van még a vírusnak itt megfertőznie. Ezen kívül igen aggasztó az, hogy az én személyes ismeretségi körömben is van már olyan, aki 2 hónappal ezelőtt átesett a betegségen, PCR-ral igazoltan is meggyógyult, és most újra lázas, és pont ugyanazok a tünetei vannak, mint korábban. Tehát az a hivatalos bejelentés csak kvázi megerősíteni tudom a saját személyes tapasztalatommal, hogy nem tudjuk pontosan, hogy a védettség az mennyi ideig áll fönt. Nagyon sok kormányzat itt köztük maga a kormányfő is a vakcinában látja a megoldást. Ugye maga Szlávik János is bejelentette, hogy remélhetőleg már idén rendelkezésre állt valami fajta oltóanyag. Szijjártó Péter pedig arról beszélt, hogy 10 prototípus fog érkezni még a héten Oroszországból Magyarországra. Ugyanakkor azért amerikai kutatások azt mutatják, hogy legjobb esetben is jövő márciusra állhat megfelelő mennyiségben rendelkezésre az oltóanyag, és akkor ugye bármi nagyon fontos kérdés lesz az, hogy hogyan fognak eljutni ezek az oltóanyagok megfelelő mennyiségben Amerikán kívülre vagy más kontinensekre. Te hogy látod az oltóanyag kérdését? Mennyire megalapozottak azok a derülátó vagy optimista várakozások, amelyek azt remélik, hogy már esetleg idén rendelkezésre állhat a legveszélyeztetettebbek számára valami fajta védettség? Tehát ebben a járványban az immunstátuszunk, hogy milyen, az rettentő fontos.
És az immunerősítésnek az egyetlen módja tulajdonképpen, ami hatékony, az a jókedv és a bizalom. Az összes többi gyógyszer és egyéb az humbug és az embereknek a biztatása. Tehát a biztatásra szükségünk van, és a védőoltásba vetett bizalom ilyen értelemben ezt segíti. De azért én mindenkit higgadtan óvnék attól, hogy túl nagy reményeket támaszon ezekhez a védőoltásokhoz, és ezzel több adatom is van arra vonatkozóan, hogy hosszan kell készülnünk arra, hogy a védekezést, a maszkot, a távolságtartást, a kézmosást még fenn kell tartanunk. Az egyik az Oroszországból ilyen személyes közlés, amit eljutott hozzám, tehát abszolút első kézből van, hogy 42 darab oltóanyagot kaptak mintaként az egyik oroszországi városban, ami azt jelenti, hogy abból 21 embert lehetett beoltani, és hát a 21-ből 2-en nem vállalták a második oltást, tehát tételezzük fel, hogy kellemetlennek érezték azokat a nem súlyos szövődményeket, amik voltak, hát ez minden oltásnál előfordul, de érdemi ellenanyag szint csak egy embernél alakult ki, és másik 2 meg is betegedett ez alatt, az 1 hónapos idő alatt. Tehát én egyszerűen nevetek azon a versenyen, ami pillanatnyilag a világsajtóban zajlik, hogy az amerikaiak bejelentették az egyik oltóanyagról 90%, az oroszok bejelentették 90%, erre a következő amerikai cég bejelentette, hogy az övé 94%-ban véd. Én nagyon örülnék egy olyan oltóanyagnak, amiről biztosan lehetne tudni, hogy legalább 40%-os védettséget tényleg ad, és ez a védettség, ez 3-4 hónapig fönt áll. Tehát ha azt számoljuk, és ráadásul ugye az az amerikai oltóanyag, amiről szó van, hogy -80 fokon kell szállítani, és a beadás helyéig tulajdonképpen, hát ezen a -80 fokon kell tartani, és hogy honnan kiveszem ebből, akkor 5 napon belül megromlik, ami azért lehetővé teszi azt, hogy ha akarom, akkor meg tudjuk, vagy akarjuk, akkor meg lehet szervezni ennek az oltóanyagnak a szállítását és a tömeges használatát. De ugyanakkor ez az oltóanyagnak a technológiája a legérzékenyebb a vírus legkisebb változására is, és erről kevés adatunk van tulajdonképpen. Tehát nagyon óvatosan kell várni azt, hogy az oltóanyag, mint egy csodaszer megoldja ezt a járványt. Nagyon hosszan és nagyon türelmesen kell még arra készülnünk, hogy ez a vírus velünk lesz. De akkor záró kérdésünk kijelenthető az, hogy itt jövő tavasz előtt nem érdemes tömeges rendelkezésre állásról beszélni az oltóanyag kapcsán. Én nagyon remélem azt, hogy Magyarországon tömeges védőoltásra csak olyan oltóanyagot fognak használni, amit az Európai Gyógyszerügynökség engedélyez. Ezekkel az oltóanyagokkal mondjuk mind a 10 fél évvel, ami jelenleg a világon harmadik fázisban van, vagy már a harmadik fázisnak a végéhez közeledik, mindegyikről fel lehet tételezni, hogy igazi veszélyt nem jelent, hogyha beadják. Az egy másik kérdés, hogy milyen haszna van. Tehát azt gondolom, hogy többnyire a tűzszúráson, vagy esetleg egy pici hőemelkedésen kívül más veszélye egyiknek sincsen. Falus Ferenc, egykori tiszti főorvos, köszönöm szépen, hogy rendelkezésünkre álltál, köszönöm szépen, hogy mindezt megosztottad a nézőinkkel. Köszönöm szépen neked is a lehetőséget. Szervusz, minden jót! Szervusz! Ez volt már a Partizán, köszönöm szépen a figyelmet. Ha van bármilyen kérdésed, észrevételed az elhangzottakkal kapcsolatban, akkor azonnal várunk a komment szekcióba. Mindenképpen lájkold vagy diszlájkold az adást, ezzel is kifejezve a véleményed. Ha még nem iratkoztál volna fel a csatornára, mindenképpen tedd meg, illetve a lehetőségedben áll, akkor kérlek, hogy szállj be a finanszírozásunkba a Patreon oldalunkon keresztül, amelynek a linkje a leírásban található meg. Van még egy Facebook oldalunk, illetve Facebook csoportunk is, utóbbinak Partizán társalgó a címe. Oda is iratkozz fel, és akkor tudunk beszélgetni az éppen aktuális témákról. Munkatársaim nevében köszönöm szépen a figyelmetet, holnap találkozunk, addig is, ciao.